Hello, sziasztok, srác, nem tudom mióta nem volt unboxingos videó, hány hónapja, de akkor most lesz ilyen már az újságosnál ez. Meg is mutatom. Hát, nem tudom, de ennyit látok be, de ez a 60 személy Arcus 60T modellban, ugye mindjárt fejbomba a figyelmet is, de előtte nézzük már az újságot. Ezt például és akkor így mutatom, hogy ezért is lássátok. Budapesten készült első ikusztője, ezzel indul a lapszám, ugye Budapesten rengetegen térben hallott, ennek még AMG pótkocsa is van. 280, 412, szóval, ja, több elkusztőlében. Itt láthatok belső képet, már nem tudom mennyit látok belőle. Próbálom mutatni a kamerát. De azért nehéz lapozni egy kézzel. És akkor itt van ez a trolley, amit most kapunk, ez az AMG pótkocsa, immár színes képben. A győzséges poszter, ez nekem nagyon tetszik. Műszaki adatok, hogyha netán valakit érdekelnének, és itt kiemeljük a részleteket,elyeket meg kell nekünk rajta csodálnunk, és akkor újság legvégére értünk a 61-es számban, ez a oszlóbusz lesz, és ugye a kiadó oldalán rosszul vannak fel a számok, 63-as vett le a lengyel sorból átmásolták, tehát nem az a sorrend, de a kiadók a honlapján van fenn, úgyhogy az NT-ben csak oda ezt így videóban is elmondta, hogy akkor tudjátok, de akkor ne is húzom tovább a szót, hanem inkább nézzük meg ezt a gyönyörű modellt. Így. Hát itt jól látszik. És akkor azért megmutatom mindjárt így. Közelből is. Így. Ilyen. És láthatják, ugye ez nem volt teljesen beakasztva, ugye én így utat tettem be, hogy be egy akasztva áramszedője, de nagyon gyönyörű tényleg. Ugye egy ilyen kis számtábla, inkább úgy mondom, illetve itt kellene a rendszámnak. Ugye az újságbékot 60 T-rendszámmal szerepelt ilyen oldalról. Itt is kiemeltek rajta az üvegeknél,
és ejtő ugye meg kell jegyezni, ugye legtöbb moda az mindig ilyen fekete ülése színben jön, ez most ilyen szépen barna vagy cream szín, nem tudom, de inkább barna. Tényleg nagyon gyönyörű ez a modell. Igazából mert a gyűjteménynek szerintem ennyi van ez a unboxingos videón és múzeumtárban szólt. Még egyszer így megmutatom a modellt, amit kicsomagoltunk. Így. És akkor én ezzel zárom a videót. Köszönöm, hogy beszélni, és megnéztek, tudjátok, lehet lájkolni, feliratkozni, illetve bátran lehet kommentelni is. Találkozunk egy legközelebb videóban, addig is legyetek jók és sziasztok!